Jelen pillanatban is áll a forgalom, folyik a helyszínelés. Az orvos szakértő most nézi meg a halottat, kinyitották a hullaszállító autó, temetkezési vállalat autójának hátulját. Jelenleg is folyik az áldozat ruházatának, illetve tárgyainak gyűjtése, melyek a fűben hagyott. Most emelik ki az áldozatot a temetkezési vállalat autójáról, teszik le az autó mellé. Képen jól látható, amint letették az áldozatot. A nájlont most állítják el róla. Az orvos szakértő már ott áll mellette. A hullazsákot most zipzározzák ki. Az orvos szakértő most lép oda. Nézi. Körülállják. Biztosan rémítő látvány lehet, ahogy egy vonat szétüt egy emberi testet. Az orvos szakértő most a csomagjához nyúl, gondolom orvosi eszközöket vesz elő. Az áldozat testhosszást most mérik le. Tepsiben fekszik. Közben a vonat elindul, visszahúzzák a nyíregyházi állomásra, gondolom vizsgálat céljából. Az utasok körülbelül 2,5 órát ülhettek a vonaton, és visszajutnak Nyíregyházára, az indulási célpont helyszínére. A vonat Záhony felé tartatott, menetrend szerinti járat. A vonat elindult, és elhagyja a baleset helyszínét. Az orvos szakértő helyszínelés folytat, vizsgálja az áldozatot. Legugolt mellé, megállapítja a halálbeálltát. A balesetnek egy áldozata van, egy férfi, akit most öltöztetnek le. Leveszik a ruháját, cipőjét, világos színű keki felső, amely véres. A vonat elhagyta a helyszínt. A nadrág is lekerült. Az áldozat pólója. Furcsa egy látvány, rémisztő. Egy ember, aki már nem jött közöttünk.